Kedves gyerekek, tisztelt vendégeink, véget ért a torna. Remélem mindenki jól érezte magát. Engedjétek meg még, hogy néhány gondolatot mondjak a Csornai Sportegyesületről. Mondhatnám azt az elején nem mertem, mert nem tudtam, hogy két csornai csapat lesz a döntős, de nem így van, hanem direkt a végére hagytam. Gratulálok mindenkinek természetesen a 6-tól az első helyzetig. A Csornai Sportegyesületről csak annyit szeretnék mondani, hogy jelen pillanatban több mint 150 utánpótlás korú játékosa van. Ahogy a helyzet mutatja, U11-es korosztályból is bőven ki tudunk 2 csapatot állítani, sőt, hogyha úgy alakulnak, akkor akár 3-at is. És azt gondolom, hogy büszkék lehetünk erre, és arra szintén, hogy van egy műfőes pályánk, és így a gyerekek képzését sokkal jobb színvonalon tudjuk megoldani. Ennek egyik bizonyítéka talán az is, hogy pont a napokban keresett meg bennünket, igaz, a felnőtt csapata nem valami jó szerepel, mert tegnap kikapott, de a napokban keresett meg bennünket a Győri Eto, aki együttműködést ajánlott az utánpótlás nevelésbe. Egy tapsot megérdem a beszólás, nem mindenki hallotta, de hagyj tapsolj. Tehát az Egyesületünknek ugye van egy felnőtt csapata is, van egy női labdarúgó csapata is, meg van egy öreg fiúk csapata is. Így összesen 11 labdarúgó csapatunk van. Emellett Csornai Sportegyesületben kézilabda szakosztály is működik, ahol van szintén 3 utánpótlás csapatunk és egy felnőtt csapatunk. És küzdősportokban is van szakosztályunk, karatéban és cselgásban szintén körülbelül 50-en sportolnak, és azt el kell, hogy mondjam, hogy karatéban van 2 sportolónk, akik már Európa-bajnokságon is értek el dobogós helyezéseket. Úgyhogy most visszatérünk az eredményhirdetésre. Én kérném majd a csapatkapitányokat, ha szólítom a csapatokat, hogy jöjjenek ki, és vegyék át az oklevelet, majd ugye a harmadik helyzetről az érmeket és a kupákat. De először néhány külön oklevéllel kezdenénk, ugyanis itt megválasztottuk a torna legjobb kapusát, a gólkirályát, ugye azt nem kellett, mert automatikusan jön abból, hogy ki hány gólt rugott, a torna legjobb játékosát és a torna legjobb védőjátékosát. Tehát kezdenénk a legjobb kapussal, a legjobb kapus